tegnap volt szó, csak én nem voltam itt. Tehát, hogy túl azon, hogy kapcsolatokból állunk, vagyunk önálló szubjektumok és entitások is, és a tudatosságunktól függően azért van egy szabadságunk, egy döntési szabadságunk, hogy a mi fejlődésünk vagy teremtetésünk milyen irányba halad. Mert nem folyunk szét, mert nem vagyunk határtalanok minden irányban, nem tudunk kapcsolódni ugyanazon a szinten, hanem mi eldöntjük, hogy egy kapcsolatot hol vágunk, hol erősítünk. És bennem azért mindig egy kérdés ez, hogy hol van valójában az a szabadságunk, mennyire vagyunk ebben szabadok ezekben a döntésekben. Mert hogy a kondicionáltság. Hangosan beszélj, hogy itt is tehát, hogy ez a szabadságunk, ez vajon mennyire valid, mert a kondicionáltságunk az sok minden meghatároz, ahogy felnőünk, és engem ez a kérdés feszít, hogy mit gondolom erről. She's touching on that you were yesterday already talking about. But she said, I understand that we are made of relationships, but I think we have a sense of freedom and we have a choice to make as far as our relationships and everything else. But it's also a burning question in me like, to what extent are we free from all the conditional choices that we are making? Yes. And yes. so it's not just, I mean, she was sort of debating that it's not just the relationship Yes. I'm a separate entity, an individual, or Yes. so So maybe this is a good place to revisit this creative space. Tehát, hogy ez egy jó pillanat arra, egy jó lehetőség arra, hogy azt a kreatív teret, amiről tegnap már beszéltünk, egy kicsit újból The space in which we have a choice. amikor az a terület, amikor te döntesz, amikor lehetőséged van választani a lehetőségek közül, hogy melyik legyen a tiéd. And for some reason I find plants even more illustrative than humans. És valahogy én jobban szeretem visszatérni a növényekhez, mint az emberek. You can have 3 of the same plants growing next to one another. És most vegyünk 3 növényt, akik egymás mellett növekednek föl. Each one of that plants feel the environment, they feel the soil, they feel the sun. Mind a 3-uk érzékeli a környezetüket, érzékelik a talajt, érzékelik a napot, a szelet. And it has an influence on it. És ezek mind hatással vannak mind a 3-ukra. But there's a space for a plant, the space is quite small of how to interpret those influences. De hogy ezeket a benyomásokat, ezeket a hatásokat a növény az hogyan értékelje, hogyan értelmezze, ebben szabadsága van. Nem olyan hú de nagy, de van szabadsága abban, hogy... And so the 3 plants will look similar, but they will have little differences. Tehát, hogyha a 3, are they the same kind of Yes. plants? Yeah, same kind of plants. Tehát, hogy mondjuk vegyük azt, hogy ez a 3 növény, ez egyfajta, és tehát biztos, hogy hasonlóak lesznek, és ugyanazokban a körülményekben növekednek föl, de biztos, hogy különbözőek is lesznek. The more consciousness develop, the more freedom develops. Ahogy úgy látom, hogy minél nagyobb valaminek a tudatossága, annál nagyobb a szabadsága is a döntésben. And what do I mean by freedom? Hogy mit értek szabadság alatt? I will say everything that can be determined is determined. Azt gondolom, hogy minden, ami el van döntve, az el van döntve. And our whole past is pressing upon us to go in a certain direction. Tehát például, ami a mögöttünk levő dolgok, ami a múlt, az mind nyomás alatt tartanak bennünket, és a múlt az egy bizonyos irányba nyom bennünket. But there's another dimension of reality, and that is the dimension of possibility. De van a valóságnak egy másik dimenziója is, ez pedig a lehetőségek dimenziója. And this moment of creativity is where we combine what is with what could be. És ez a tér, amikor az én döntésemnek a tere, az, amikor kombináljuk, összehozzuk azt, ami van,
azzal, ami lehetséges. For the plant, the possibilities are very little. Mondjuk egy növénynek nincs olyan hú, de nagy szabadsága, hogy mennyi mindent lehet. Do I put the branch out to the left or to the right? Olyan döntéseket hoz a növény, hogy akkor most erre növesszek el, jobbra fele, vagy arra növesszek balra. For animals, the possibilities are a little bit larger. Az állatoknál, mintha nagyobb lenne ez a szabadság a döntésben. They can move and Nyilván tehát a mozgásuk is például szabadabb egyszerűen. decide, do I wait here for the weather to change or do I migrate somewhere else where the weather is better? Tehát például dönthet abban az állat, hogy várjak-e arra, hogy megváltozzon itt az időjárás, vagy pedig menjek el máshova, ahol már most is más az időjárás. The more consciousness develops, Minél nagyobb az entitásnak a tudatossága, a tudata, the broader the possibilities annál jobban nőnek ezek a lehetőségek. that we can combine with what is actual. A lehetőségek arra, hogy összekombináljuk mindazzal, ami már van, ami már aktualizálódott, ami már ilyen adott. So this is even difficult for people to understand me in English. Okay. What do you mean? Which is I make a distinction, or I say reality consists of both what is actual and what is possible. Jó, akkor egy kicsit tisztázunk néhány fogalmat, hogy mi az, hogy valóság, mi az, hogy aktualitás, vagy vanság, ami megvan, és az is, hogy mi az, ami lehetőség. Tehát a lehetőség, hogy mi ez a három dolog, hogy lehetőség, valóság és aktualizált dolgok, az hogy kapcsolódnak So it's difficult because some people say reality is just what is actual. Például van, aki azt mondja, hogy a valóság az, ami van. Az a valóság, ami van, és kész. I say no, possibilities are real also. Nem, én azt mondom, hogy a valóságnak a része a lehetőségek is. And A we lehetőségek ugyanúgy része a valóságnak, mint az, ami már aktualizálódott. Tehát a kettő együtt. and we are in this creative space where we cannot change what is actual. Azt mi nem tudjuk megváltoztatni, ami már aktualizálódott, ami már van. But we can interpret it. De, tudod, mindig, ami már van, azt is értelmezed. Az And értelmezésben van szabadságod. and interpretation means I take what is actual and I combine it with what is possible. És az értelmezésben mindig az van, hogy veszem azt, ami van, és összekombinálom mindazzal, ami lehetséges. And that now becomes my new actuality. És ez lesz nekem a következő pillanatom, ez lesz az én valóságom. Bocsánat, ez lesz az én tehát aktualizálom mindazt, ami lehetséges, azzal, ami már van. So hopefully that shows that we have freedom. Tehát azt mindenképpen szeretném neked hangsúlyozni, és remélem, hogy meg is hallottad, hogy van szabadságunk. Not everything's possible. És nem minden lehetséges. I can't be a world champion boxer tomorrow. Holnap én nem válhatok holnapra egy világbajnok boxolóvá. That possibility passed a few years ago. Néhány évvel ezelőtt már ez a lehetőség kihúzódott. But there's a lot of things possible. De nagyon sok minden még lehetséges. More than what I've imagined. És sokkal több, mint amit el tudsz képzelni. That's why I need to be silent every day. Ezért vagyok csendben a napomban minden nap. To open myself up to this realm of possibility. Hogy nyitott maradjak a lehetőségeknek a birodalmára. And this is often where we find the imbalance. Where we find an imbalance. We're either too obsessed with what is actual, or we are too obsessed with what is possible. És azt is látom, hogy itt szokott kibillenni az egyensúly, mert az ember vagy azzal van nagyon elfoglalva, ami van, vagy azzal van nagyon elfoglalva, ami lehetséges, és valahol a kettő között kéne egyszerre. If we're too obsessed with what is actual, it feels like we are on a train track. We can't change direction. We're just being pushed in one direction. Hogyha arra összpontosítasz csak, ami már megvan, akkor olyan érzésed lesz, hogy egy sínre tettek rá, és csak azon a sínen tudsz menni tovább. If we're too obsessed, if we're only obsessed with what is possible,
very few, but some people lose touch with reality, with actuality. Hogyha viszont csak arra összpontosítasz, ami lehetséges, akkor úgy, mint hogyha elveszítenéd a valósággal a kapcsolatodat tulajdonképpen. And so the beautiful place of creativity is to combine those two. És erre kaptuk a mi kreativitásunkat, hogy ezt a kettőt szépen összhangba hozzuk. And so I am formed by relationships, but every relationship has got a space of interpretation. Tehát igen, engem a kapcsolatok formáltak, de minden kapcsolatban van egy olyan szabadságom, hogy én értelmezem, egy csomó mindent benne én értelmezek, és az értelmezéssel együtt jön létre az én valóságom arról a kapcsolatról. We went to Van Gogh's museum in Holland a few years ago. Néhány évvel ezelőtt Hollandiában megnéztük a Van Gogh múzeumot. We love his art. Nagyon-nagyon szeretjük Van Goghot egyébként. But it was so interesting to read letters that they had between some of his friends. De annyira izgalmas volt olvasni a levelezését, a barátaival levelezgettek. Because Van Gogh actually wanted to be a theologian. Mert Van Gogh eredetileg teológus szeretett volna lenni. And then when he didn't quite make the mark, they said, maybe you can be a pastor in a little village. A pastor? És nem igazán jól haladtak a tanulmányai, és az volt a perspektíva, hogy lehetnél egy lelkipásztor egy pici faluban. But then they had an accident in the village in a mine, and people came out of the mine injured. De abban a faluban, ahol éppen küldték volna őt, ott egy baleset történt, egy bányabaleset, és megsérültek emberek. And he took his shirt off to bind up somebody's wound. És ő elment ebbe a faluba, és levette még az ingjét is, és azzal kötözte be valakinek a sebét. And they said, that's a scandal. The pastor must never take his shirt off, so they fired him. És azt mondták, hogy ez egy botrány, hogy levette, de megmutatta, hogy a testét, és hogy egy lelkipásztor nem tehet, hogy leveszi az ingjét az emberek előtt, és ezért kirúgták az egyházból. And so that was his journey into art. Úgyhogy így kezdődött az ő útja a művészet felé. And Hála Istennek, ez így történt. Ismeritek Van Goghot, nagyon híres, gyönyörűséges festményei vannak. And he went to study with some of his friends. És akkor elment tanulni a barátaival. And he learned from each one of them. És mindegyiktől tanult valamit, átvett valamit. And these friends wrote letters to one another saying, we don't have much hope for him. És a barátai leveleztek különben róla, hogy azt mondták, nem nagyon látunk benne perspektívát. He doesn't have much natural talent. Nem igazán, úgy látjuk, hogy nem túl tehetséges ez a Van Gogh. But you see, what was happening is he was learning through imitation. De ami történt, hogy ő másolással tanult a barátaitól. There's nothing really truly authentic as in it comes just from yourself. De igazából semmi nincsen olyan, ami csak belőled jön, amit te hozol létre magad egyedül. We need a new definition for authenticity. Azt gondolom, hogy a hitelesség, az autentikusság, az egyediségre kell nekünk egy új definíció. Mi az, hogy valami autentikus? What made Van Gogh authentic is that he took the different things he learned from different artists and interpreted it in a new way. Ami Van Goghot, én úgy látom, hogy különlegessé tette az, hogy egy csomó mindent átvett egy csomó művésztől, azokat értékelte, átértelmezte, és így hozott létre valami újat, teljesen egyedit, hiteleset, autentikusat. And he was authentic, but he was in relationship. Egyedi és hiteles volt, de mindenképpen kapcsolatok hozták őt létre. And this is what makes you and me authentic. It's not Ez that tesz téged is hitelessé és autentikussá. it's not that nobody influences me. Nem az, hogy én rám senki sincs hatással, It's that I uniquely magam- interpret the relationships I am in. hanem az, hogy egy egyedi módon értékelem és értelmezem azokat a kapcsolatokat, amikben benne vagyok. Such a good question. Thank Nagyon you. jó kérdés. Köszönjük szépen. Yeah. Oké, bocsánat. Csak egy mondat ehhez, Otto ehhez. Ugye hogy úgy értelmezem azt, hogy mindenható, mindannyian mindenkire mindig hatással vagyunk. Okay.
lehetett fordítani. Annyi Mindenkire nem it, tudsz. it's Hungarian is a different Yeah. Japan, but A boltosra is, aki ott van. all powerful Yes. means in Hungarian means you have an influence on everybody, and that's exactly what he is. That Wow. everything has an influence on everything. I love that. That's I love beautiful. that What a different definition way of yeah. power. That's power. beautiful. Yeah. Yes. So that's what Hungarian Yes. also means that. I mean that, Have yeah, your it has an influence. influence on everything. How did we miss And it? it's also like everything has an influence on everything. Yes. Oh, Everything has an influence. Everything has a power. Yeah. Yeah, and that's the power is in the all. Otto wanted to ask something. Stefannak van egy rövid adás. Egy kiegészítés a növényes order. példához, hogy a növények is abszolút kapcsolatokban vannak, a mai tudomány ezt már konkrétan tudja, hogy a gombahálózatok révén az egész erdő kapcsolatban van, és az egyik végén kivágnak egy fát, a másik végén tudja és értesül róla, a beteget segítik, a gyengét, és a többi, és a többi. És még menni is tudnak. Hogy hívják ezt a könyvet, ami a Fák titkos élete. Fák titkos élete, vagy Csodálatos csodálatos élete, igen. És van egyébként Közép-Amerikában van egy fa, amelyik Sorry. pár métert évente megy, ténylegesen, de az általunk ismert fafajok is költöznek, csak lassabban, tehát évtizedek, évszázadok, amíg látjuk, hogy a meteorológia meg változásra arrébb mennek és máshova költöznek. Tehát ott is a kapcsolatok ugyanúgy. Yes, science has proved that maybe you know the book, The Miraculous Life of Trees. Yes. Yeah, that's like that how through The connection they have. yeah, mycelium. That was the word I was looking for. Mycelium. Yeah, they are all connected, and is that Yes. actually trees are also moving. They're just moving slower. Yes. Yes. Beautiful. Okay. And Ott a Mi a kérdés. véleménye arról, hogy mi emberek testileg időben és térben vagyunk, de Istennél nincs múlt jelen, hanem egy folyamatos és örök jelenben van. Mi a vélemény? Mi a véleménye erről? Hogy ez így van? így van-e vagy sem? Vagy így van-e vagy sem? Igazából. Ez a Hogy ő, állítás. okay, akkor mondd el első mondatot, Tehát és arról akkor sokat fordítom. beszélt, hogy tér nincs Isten, ez igen. De az, hogy idő sincs, nincs múlt Istene, nincs jövő Istene, hanem egy örök Do jelenés. you think it's true that we have a body and a space and time, but for God there is no space and time? And, yes. but is that true, or would you? Okay, so a very good question, which I was also thinking Yeah. of beforehand. Nagyon jó So, kérdés. so it depends on how we understand time, Attól függ szerintem, hogy ez igaz-e, hogy mit értünk idő alatt. because you know, in reality, there's nothing like a second or a minute. De a valóságban nincsen olyan semmi, hogy egy pillanat, vagy egy másodperc. We Like can't. that. You won't go anywhere in this universe and find an hour. Nem fogsz találni sehol sem egy órát az univerzumban. These Ez concepts egy koncepció, amit létrehozott az ember. refer to movements. És ez egyébként egy mozgáshoz kapcsolódik, ez a koncepció, How fast does Amilyen our gyorsan Earth az spin ugye a on its bolygó- axis? ami a forog maga körül, meg a nap körül, azzal hoztuk létre az idő elgondolásunkat, azt osztottuk föl we call- percekre, órákra, call napokra, that a day. hónapokra, évekre, stb. Mondjuk azt mondjuk, hogy 24 óra az, ami alatt megfordul a Föld maga körül. So movement is real. A mozgás az valóságos, Time can be a very abstract concept. maga az idő az egy absztrakt elgondolás, az egy koncepció csak. So in order to say what is God's relationship with time, I want to first just say a little bit of what I think time is. Tehát, hogyha most azt kérdezed tőlem, hogy mi az Isten kapcsolata az idővel, akkor először azt szeretném elmondani, hogy szerintem mi az idő. It's played a very big role in theology in the past. Nagyon nagy szerepet játszott a teológiában a múltban. Thomas Aquinas was the first person that said time is like a box.
Aquino és Szent Tamás például azt mondta, hogy az idő az olyan, mint egy doboz. And so God can stand outside the box És az Isten pedig nincs a dobozban, ki tud lépni a dobozból. and he can see the future as well as he can És see így the egyszerre past. tudja látni a jelent és a jövőt. So for him, time was something that was real in itself. És Aquino és Szent Tamás úgy gondolta, hogy az idő magában létezik, valóságos. So the question was asked because he said God knows everything and that's your future as well. És hogyha azt mondjuk, hogy Isten tud mindent, és tudja magát, te jövődet is, And so they asked him, how does God know that? és meg fogok halni. Jaj, tehát valaki segíteni, most nem fogok beszélni. Nem úgy csak, hogy tudod fordítani? Egy pillanatra? And so they asked Thomas Aquinas, how does God know the future? Igen. Aquino és Szent Tamást megkérdezték, hogy honnan tudja Isten, honnan tudhatná a does God jövőt. know the Most már future? csinálom, Yeah. bocsánat, Or bocsánat. how does he know it? Honnan tudja, hogyan tudhatja? Oké. Yeah, okay. I came back. Visszajött? Igen. Magyar hangja. Okay. And he says God knows it because he has seen it. És azt mondta, hogy Aquino Szent Tamás, hogy azért tudja Isten a jövőt, mert ő látta. So there's two ways in which you can know the future. Kétféleképpen tudhatod a jövőt, You can stand outside of it and see it, vagy az, hogy kilépsz az időből, és akkor az egészet látod, or you can calculate it. vagy pedig valahogy kiszámítod, rájössz, hogy mi lesz. I know that this is all true and these are the formulas by which I know how things are going to happen. Hogy azt mondom, én ezt tudom, hogy ezek mind igazak, és akkor ebből az fog következni, hogy ez fog történni. That's kind of Newtonian science at that view of the world. A newtoni tudomány az kb. Így nézett a jövőre, hogy mintha kalkulálható lenne előre, lehetne tudható a fizikai törvényszerűségekre alapozva. If we just know all the laws and all the initial conditions, we can calculate the Hogyha future. tudunk minden körülményt és minden fizikai törvényt, ami ezeket létrehozza, akkor kiszámítható, hogy mi fog történni. So, two things, something happened that changed that assumption of Thomas Aquinas. Történt valami, ami a Szent Tamásnak ezt a feltételezését megváltoztatta, nem ő benne, hanem az emberekben. Most of philosophy has changed since Thomas Aquinas A died. filozófia is nagyon megváltozott Szent Tamás óta. Philosophy no longer most of philosophy no longer sees time as something that has already happened in the future. Most a filozófia nem gondolja, hogy az idő az olyan, ami már megtörtént a jövőben. They don't think time is a box. Nem gondolják, hogy az idő bezárható lenne egy dobozba, vagy doboz lenne. What they are saying Azt is mondják most a filozófusok, the closest thing that we can come to the reality of time is movement. azt mondják, hogy a legjobban leírható az idő, az tulajdonképpen a mozgásra ragadható meg az idő. Or change. Vagy a változás alapján. Even a thought is a movement. Mert még egy gondolat is egy mozgás, A thought is a change. a gondolat is egy változás. So time, if I have to redefine it, I would say time is relational movement. És azt mondom, hogy az idő az egy kapcsolati mozgás. And the only way in which we can imagine God being outside of time És csak úgy lehetne elképzelni Istent, hogy ebből hogy ő nem része az időnek, is to be outside of relationship. hogyha az Isten ki tudna lépni a kapcsolatokból. And for me that's problematic Szerintem ez egy problematikus elgondolás, hogy ő ki tud ebből lépni ezekből a kapcsolatokból. because I think the very essence of God is Mert relational. éppen ez az Istennek a lényege, maga a kapcsolat. I think that's what the early church fathers tried to say with the Trinity is God is Azt hiszem, relational. amikor még az ős keresztény időszakban elkezdtek beszélni a Szent Háromságról, akkor valami ilyesmit értettek rajta, hogy az Isten maga is a kapcsolat a lényege. But something happened in science as well.
De történt valami a tudományban is. When what's his name? No, of uncertainty, the principle of uncertainty. Heisenberg defined this principle of uncertainty. Heisenberg, aki fizikus, meg jött a bizonytalanság törvényével. And basically he said there are some things we cannot know, És ez a törvény az azt írja le, hogy vannak dolgok, amit nem tudunk meg, amit nem tudhatunk. even Van mindenben van egy bizonytalanság. so if we had to apply influence on a small particle, Hogyha veszünk mondjuk egy fizikai, egy kis részecskét, és arra valamilyen hatással vagyunk, we cannot calculate how it will respond. nem tudjuk bizonyossággal megmondani, hogy ez a részecske hogyan fog erre a hatásra reagálni. And it's not because we don't know the laws, És nem azért, mert nem tudunk róla minden törvényt, hogy a fizikai törvényeket, and it's not because we don't know all the information. nem azért, mert nem vagyunk minden információnak birtokában, aminek birtokában lehetnénk, It says even if we have all the information and all the laws, there's a dimension of possibility. hanem azért, mert van egy dimenziója a lehetőségeknek, ami a törvények, a fizikai törvények és az összes körülmény mellett ott van a lehetőségek mezeje. And that small little particle has a decision-making capacity that we cannot see into. És ez a fizikus mondja azt, hogy ennek a részecskének van egy döntési lehetősége, van egy döntési képessége, és dönt. Tehát maga a részecske is lehetőségek közül dönt. Ez a fizikus mondja. Even the smallest things in nature has got a kind of a mind that we Bármilyen pici cannot get into. dologot veszünk itt a természetben, annak is van egy bizonyos értelemben egy elméje, egy tudata. And so that threw out the idea that we can calculate the És future. ez kidobta azt az elgondolást, hogy kiszámítható lenne a jövő. I'm thinking God withdraws in that space. I don't think even God is in that place of decision making. Abban nem gondolom, hogy amikor a részecske dönt, ott lenne Isten a döntésben, I think that is where God gives freedom to hanem His azt gondolom, creation. hogy ez az a szabadság, ez az a döntési szabadság, amit megad az ő teremtett Even to világán. the smallest parts of A creation. legkisebb részecskének is megvan ez a döntési szabadsága. He supplies the possibilities, but He gives creation the freedom to choose. Hogy ő az, aki Isten adja a lehetőségeket, de a döntés mindig a részecskének a kezében marad. So, back to your question, Otto. Yes, 1 minute or two. So I think the classical idea of God standing outside of time, I don't think Szerintem az that Isten nincs az works. időn kívül, hogy most így röviden válaszoljak. Ez az klasszikus elgondolás, hogy az időn túl van, vagy az időn kívül áll, ez nem igaz. But I think there's a way of saying that God and us can experience time and relationship in a way that is so different from what we normally experience. Viszont, és azt is gondolom, hogy lehetséges Istennek is, de az embernek is úgy élnie meg az időt, mintha az nem lenne. That I would Tehát egy olyan tapasztalat, mint ami az időn, de ez nem csak az isteni tapasztalat, hanem emberi tapasztalat is lehet, ami az időn kívül áll, igen. like what the experiences we explored, it was so different that it felt like time doesn't exist the way it normally Most exists. itt többen is ugye beszéltünk különböző tapasztalásunkról, amikor úgy tűnt, hogy valami az idő ott másképp működött, mint ahogy normálisan. It felt like all of time past and all of Mint hogyha time a teljes future múlt was és a teljes jövő was ott present. zsugorodna, vagy nem zsugorodna. All of szóval, de space összejött was volna. within. És méghozzá én bennem, itt bent. So our experiences can transform time and space in a big way. Magunk a tapasztalatunk az is, mint hogy meg tudna változtatni az időt Yeah. és a teret. Csak jött egy gondolatom, hogy Yeah. De hangosíts. hogy
she wants to add something. Yes. Hogy mi van akkor, ha Isten fogjuk fel, mint egy entitást, aminek mi a részei vagyunk, meg ez a megnyilvánult világ a része, akiben ott van a végtelen lehetőségeknek a tárháza. És hogy az idő az egy olyan minőség, ami megenged adott pillanatokban bizonyos dolgokat megnyilvánulni, ami nézőpontjainktól függően. Gondolat, nem tudom. Szép. Jó. Igen, kezdjük előről. Igen, csak nem emlékszem az elejét. Szerintem mindennel. Hogy Isten, ha úgy fogjuk fel, hogy Isten egy entitás. So okay, so if God is the all in all and who includes everything and everybody, Lehetőség is jelen van, a végtelen and he is the God of all possibilities, of every possibility. Az idő az egy olyan And so time is really just a quality that allows us to experience something from our own perspective. ami megengedi, hogy megnyilvánuljanak dolgok, a mi kollektív nézőpontjainktól függően, mert hogy mindenki másképp látja. All of us have... Voltál tegnap, nem? Vagy nem? Nem. Tudom, hogy nem, de igen, most éppen elmondod, amit tegnap... Nem, Akkor itt volt. So that we all have an individual perspective, interpretation. Yes. That's beautiful, beautiful. And maybe this was God's desire, was to experience himself from many perspectives. És ez az Istennek a vágya, zárószóként, hogy szeretne megtapasztalni egy csomó mindent különböző perspektívákból, és azért kaptuk a testünket. Because joy is connected with surprise. Mert az öröm és a meglepetés kéz a kézben járnak. Psychologists have shown us Ezt a this. pszichológia is alátámasztja talán, hogy az öröm és a meglepetés nagyon közel áll egymáshoz. If you get exactly what you expect, there's no reason to be surprised and excited and happy. Hogyha kapod, olyan dolgot kapsz, amire pontosan vártál, akkor nem lesz meglepetés, de valahogy az öröm is kisebb lesz. It's when you get something you didn't expect. Ha olyan érkezik, amire nem Like számítottál, raspberries. ha meglepetés ér, akkor lesz magasabb az öröm. And maybe this is a way in which God divided himself into little bits of consciousness. Talán lehet, hogy pontosan ezért teremtette az Isten azt a sok-sok pici kis tudatot, So that bármint most nem akarom alacsonyítani, de hogy sok-sok részét, tehát sok tudatot teremtett, különálló. so that he could surprise himself. Hogy legyen neki is valami meglepetés. legyen by giving little bits of himself freedom that he doesn't Az control. önmagát adta mindenkivel, és szabadságot adott hozzá, hogy utána élvezhesse ennek az örömét. Tele van meglepetéssel. I think he's experiencing a lot of Surprise. And it's that intensity, good or bad, that makes us alive. És ez a jó meg a rossznak az intenzitása az, ami a életünket élővé teszi. Jó, akkor jó étvágyat kívánunk. Jó? Nem mondjál semmit, mert folytatjuk. Jó, ne haragudj. Jó? De ne felejtsd el, ebéd után folytatjuk.